volt egyszer. Egyszer csak egy reggel beledült az ablakán egy farjú, és ezt mondta az ébredező jó cinke király kisasszonynak. Hallod-e te? Ha olyan híres a te szereteted meg a jóságod, akkor van egy neked való feladat. Itt a szomszédos lábban lakik egy randa béka. Ő bizony olyan lehetetlen alak, hogy senki nem szereti. Próbáld meg szeretni őt, és ha sikerül, akkor tényleg ügyes vagy. Elment a király belebuhogott a fortyogó bűzös mocsár fölött terjengő nyálkás köbbe. Mire egy szörnyű, csatakos alak kászálódott elő a nádas. Hát te ki vagy? Ön vagyok a magpites bék. Szóval neked vagy? Nekem nem jó. Magpites vagyok, agresszív és kellemetlen. Nem is szeret senki engemet, ami nem is baj, mert én sem szeretek senkit. Dögöljön meg mindenki! Fogjon ki a szemem, ha egy mód van rá, én azt kívánom. Na de hát mi bajod vele? Én nem szeretem. Azért jöttem, hogy segítsek neked. Én nem utálom, hanem szeretem. Illetve megpróbálok majd szeretni. Na hiszen, szeretet! Yeah. Ezért jöttél? És ha lefröcsköllek sárral, akkor mi lesz? És ha leharapom az egyik ujjadat, akkor is fog szeretni, mi? Akkor is. Tudod mit? Bemászok hozzád a sárba, és ott játszunk, jó? Hogyis ne! Még csak az kéne, hogy játszunk egy kicsit, aztán te mész tovább! Én viszont itt maradok. Én ugyanolyan ronda és büdös maradok, mint amilyen most vagyok. Te viszont szép leszel, meg kedves, és már el is felejtettél engemet. Téged mindenki szeretni fog, engem viszont utálni. Folyjon ki a szemed, azt kívánom. Szégyeld magad, micsoda undok alak. Na, ugye én megmondtam. Szörnyű, undorító féreg. Kiáltotta a jó cinti király kisasszony, és a magas sarkú topánkájával agyon verte. Lemerolta a szoknyáskáját, és hazafelé irányította őket. Ez bizony nem sikerült, de hát jól is van így, nem lehet mindenkit szeretni. Ahogy megy, mendegél hazafelé, egyszer csak elébe toppan egy furcsa kis figura. Hát te ki vagy? Én vagyok Pöfti a sziruptörpe. Nyalogva lehetek. És neked jó? Nekem nagyon jó. Én mindenkit szeretek ám. Igaz, engem meg sok kevesen szeretnek, de én viszont úgy, de úgy szeretek mindenkit. Már nekem olyan jó. Gyere, meg is mutatom. Add azt a puha nyakadat, hadd lihegyek bele. Megnyom azt a cukros husikádat, annyira jó nekem. Na, lassan a testet, nem nyalakodunk. Micsoda gusztustalan gej szokás. Ha neked annyira jó, maradj magadnak. Na, de úgy a legjobb, ha neked is jó lesz. Na, hadd csak ide a husikádat, a kezikédet hamar. Hadd veszem be a jó meleg szájomba. Szopogatom, aztán bedughatod a lábikódat is. De fincsi lesz. Új, de szeretlek ám tégedet. De is szeres, úgy ahogyan én. Legyen neked kicsitét, aztán te nyelsz le engemet. Aztán rád ülök azzal a nagy, puha popómmal, aztán te is elmülhetsz. Aztán meg... Na ebből elég. Te teljesen meg vagy hipamba. Ez nem szeretés, ez maradság. Fúj! Na hát, csalódtam benned. Te se szeretsz engem, pedig azt hittem, te majd fogsz.
De én szeretlek, csak nem így. Nem szeretsz. De! Nem! De, te rohadt szemét! Hát jó cinke, király kisasszony, és agyon csapta Pöfti a magas sarkú és hazabandukolt. Jaj. Másfél óra múlva épp kézi munkázott az ablaknál, amikor oda repült a varjú. Na hát, tátár, nem sikerült úgy látom megoldani a feladatot. Ahelyett úgy szeretted volna, agyon csaptad a büdös békát, és még egy szorgalmi feladatot is megcsináltad. Meggyilkoltad Pöftit is. Kár, kár, szép dolog mondhatom. Ez aztán a nagy szeretet, ez aztán a szív jóság. Nem szégyelled magad, he? Jó cinke király kisasszony felnézett rá, és így szólt lassan. Na de várjó. Tudod, hogy van az? Igen, tudom. És azzal elrepült. Nem is látták azóta. Itt a vége, fuss el véle!